meghívsz esti tévénézés közben nem fogja azt mondani, hogy rohadjál meg, vagy dögöljél. Vagy... Nem áll. A napját tudom csak mintára félrehozni. Már akkor láttam, hogy én nem, hogy felszed a zombi de húst. olyan dolgokat szóltál be neki, még hogyha viccelődésnek szántad is, ami még az én fülemet is megütötte. És akkor elmentetek, mondtam a Mardinak, hogy én el nem tudom képzelni, hogy a szó nélkül hagyni. Szenteste napján arra tetted föl a szent estét, hogy te beszólogattál a lányomnak, ahelyett, hogy megölelted és puszigattad volna, és boldogan együtt lettünk volna. Nem, te beszólogattál neki. És ő meg nyert 2, bazd meg, hogy ne rendezen jelenetek előttünk, nyert 2, és nem szólt egy szót sem. Most előtáblán lévő Craft hely. Nekem a vicska figyélt a zsebemben. Craft hely van odaírva. Hogy tudjuk, hogy... A báránykát megölöm. Ne, kicsi! Nem. Jó, mert én egy kis bárányt szeretnék elfogni. És nekem nyomkodni 2 órán keresztül a telefon. Úgy vadásznék még. Van a izénben, ládámban egy íj. Nem, én a kardommal akarok. Zombit befogni. Átcukornak. De a zombit kéne befogni, az milyen durva lenne. Ez effektív, Nem? még pozitívumnak is, mert Megvan? kikenyar a geci telefonra, és azt akarja, hogy Megyek visszafelé. Itt egy tehén. Kicsi! 2 nagy. Akkor egyet hagyd meg. Látlak. Nem, jövök. Már forradra fogtam mindkettőt. Hadd vigyem le. Jó, ugye, nyugodtan. Én már hozok egy kicsit. Szaporítsuk őket. Ja, én egy kicsit hozok. Az a baj, amikor leülsz, és akkor nyomkodod is. És nem vele foglalkozol, hanem a telefonnak. Azért. Ott van még egy boci. 2 is. Azt kellett volna választani, kérek, hogy csak fölrakom tőle, hogyha bármi baj van, és hívnak. Elérhető legyen. Jó, elfogom őket. Gyere, menjünk beszélgetni. Nem, már elfogtam. Wow. Már nincsen több forrás. Jó, akkor majd ha látunk, majd én. Na akkor te vidd be őket, én meg szerzek kicsit. Nehogy eltévedjek. Anyád, zombi. Úgy nyomokat, rakjál le blokkokat. Nagyobb tudás, és ki a kisebb. Ez tök hülyeség, hogy én mondjam meg, mert nem látom a mindennapjaitokat. Rakjuk ide be őket. Ja nem, éjszaka megölik őket. Na, ilyenkor kell kitörni őket. De most Na gyertek, boci. Na gyertek, boci. Na gyertek, boci. Gyertek, boci. Csubek, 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 csubek. Közd le. Azt akarom. Próbáld meg magad. Jól érezni. Ne, nem kell, vigyük be őket, gyere. Közd le ide. Várjál már, nem tudom lekötni. Nincsen forrás. Akkor kidobálják egy párat. Annyira dühös rá, én mondtam most, hogy nincs de van, de a nyakláncomat az Csak majd visszaadsz, ha... vigyed el, és onnan legyen kajára készíteni. Nem mondom, tudod, akkor dühös vagy, nem veszed el gyűrűt az ujjadról, akkor vedd el, amikor tényleg úgy érzed. Amikor tényleg úgy érzed, hogy ezt a gyűrűt nem akarod tovább. Na, Bessz, vagy mi volt, Bessi már? És az ujjára pedig. De amikor majd úgy fog dönteni, hogy le akarja tenni, és nem akarja tudni. Kiütöttem a házból a tehenet. Az a baj, hogy most dühös. És az ember olyan dolgokat is mond, hogy nem Ne is már! De, én ezt nem mondtam, hogy... Le vannak kötve. Mondasz olyat dühös. Pár darab biztos.
Na, visszaadod, Mert amit ha komolyan visszatudsz. gondoltad volna azokat a szavakat, amiket mondtál, akkor én most nem állnék le egy szóval. Nem vicces a... Jó, akkor én keresek. Egyet azért töljünk meg. Ezzel a stílussal, ezzel a viselkedéssel elveszted a Ezt. családod, és Ne! Ne! és Ezt. így nem lehet megindulni. Én akarom megölni. Kiszökött? És a kisbabának sem jó, hogy egy ilyen Aha, családban kijönnek. mert akkor inkább jobban a Ezt kisbabának, hogyha egyedül neveli, mint hogy Basszus, az összes kijött. Nem. Nem. Fogj, Meghagyjuk, azt meghagyjuk. Én nem tudom, mik azon a problémáitok. Én nem látom. Akkor vidd be, én addig hozok. Nem tudok ebbe okos lenni. Szamár. Annyit tudok, hogy az én lányom most nagyon ki van borulva, és nagyon ki van rád akadva. Hagyd őt megnyugodni, és ha meg tudjátok beszélni, úgyis oda fog menni, és meg fogjátok beszélni. Ha nem tudjátok megbeszélni, nem fogjátok megbeszélni, akkor külön váltok. De most Akkor jelen fogsz pillanatban meg, és nincs megmondom. értelme őt szaklatni, Legyen mert bőrű. nem tudsz vele ilyenkor beszélni, mikor dühös rád. Várd meg, hogy megnyugodjon, és majd ő fog keresni téged. De én. Majd ő keres téged, Csak nagy. megnyugodott. Itthon vagyok vele. Vigyázzak rá, nincs rossz helyen, ezt tudhatod. Itthon vagyok vele, én is, az apja is itthon van. Vigyázzunk rá, nincs gond. Amíg pipa, addig csak olyat fogsz tőle hallani, amit nem biztos, hogy akarsz hallani. Nem biztos, Mennyi hogy bőröm van akarsz már? vele beszélni. 10. Abból tudok csinálni nyerget. Csak ezt kiütöm, ezt a fát. Lesz egy nagy benti tehenünk. Jó? Itt vagyok. Jó. Nem áll hülye malac. Én tisztában vagyok, én is. Nem mész ki. Mégis Kis malac elszökik. Kis köcsög elszökik. Na, szövegbe lehet. Na. Részé. Crafting table. Hihetetlen, hogy mindenünk van, kivéve crafting table. Mi? Mint nincs. Hoppá, betemettem a ládat. teljesíted a vágyait. Igen, Ricsi, csak ez nem minden. A Dorának nem csak anyagi vonzatú vágyai vannak, sőt a Dorának 90%-ban nem anyagi vonzatú vágyai vannak. És te csak az anyagi kézzelfogható vágyakat teljesíted, nem az érzelmi vágyakat. A Dorának lehet, hogy kellett az autó, és te azt megadtad neki. A Dorának lehet, hogy kellett az a szép telefon, és te ezt megadtad, és azon dolgozol, hogy mindene meglegyen. Én ezt nem mondtam, hogy nem. De a Dorának 90%-ban nem anyagi vonzatú a vágya. Még mindig kibírja.